A hangvilások versenye következett. A legnépesebb mezőny a Yamaha kupásoké, mert ők már régebben elkezdték a márka kupa sorozatot, így volt olyan versenyző, akinek már nem tudták fogadni a nevezését. Az első helyet Kotlár Zsolt szerzi meg, második Bors Zoltán, a harmadik helyről Kálmán Szabolcs indulhat. Érdekes lehet, hogy mindhárman Yamaha R6-ossal versenyeznek, vagyis a 600-as motorral jobb időt mentek, mint az R1-es ezres gépek. Az első sort azért egy R1-es zárja, Budai Attilával a nyerekben. A Superbike magazintól Loncsik Zoltán a második sorból várja a rajtot, a Yamaha Hungária R1-es gépével. A rajtot Budai Attila az ezres motorral sikeresen megoldja, Bors Zoltán hozza az őt illető második helyet, Kotlár Zsolt viszont visszaesik a rajtnál, csak a hatodik helyen érkezik az első kör végén. Borsos Gergely szintén jól rajtol, a harmadik a mezőnyben, a 16. helyről nem rossz, és még gyorsul is a versenyben, mert támadja Bors Zoltánt, sőt meg is előzi, átvéve a második helyet. Budai Attila első helye komoly veszélyben, a bajnokságban vezető Borsos Gergely őt üldözi most már. Oncsik Zoltán a 8. helyen motorozik. A harmadik körben Budai Attila még vezet, de megérkezik mögé Borsos Gergely. Bors Zoltán a harmadik, aki így vezeti a 600-as mezőnyt. Kotlár Zsolt érkezik meg az élbolyra, ez Bors Zoltánnak nem jó hír, ugyanis Kotlár szintén 600-as gépen ül, és a negyedik körben el is veszi az első helyet Bors Zoltántól. Viszont Borsos Gergely is előz egyet, és átveszi az első helyet összetettben, és az ezres kategóriában is. A verseny féltávjánál Borsos Gergely az első, második Budai Attila, harmadik Kotlár Zsolt. Bors Zoltán a második helyről visszaesett a negyedikre. Hátré Boncsik Zoltán és Pap Csaba találtak egymásra, miután Oroszlán György ellépett előlük. Az élen már nincs változás, Borsos Gergely nyeri a versenyt és az ezres kategóriát. Második Kotlár Zsolt, ő nyeri a 600-as kategóriát. Budai Attila megtartja a harmadik helyet, ez az ezres értékelésben a második helyezés. Bors Zoltán lett a negyedik, ezzel megvan a második hely 600-ban. Valente Balázs 5. helyen végez, ami az ezres harmadik pozíció. Kálmán Szabolcs a 6. helyen ér célba, ez a harmadik helyet éri 600-as kategóriában. A Pap Csaba Oncsik Zoltán külön csatát végül Pap nyeri kis különbséggel. Annak idején a Yamaha R6-ossal akkor még a magyar bajnokságban tudtam előmenni, úgyhogy ez egy jó modell volt, én nagyon szerettem. Annyira jó, hogy most az új Big Bang blokkos R1-esemet egy kicsit sikerült megverned. Milyen volt a meccs egyébként velem? Tetszett, csak fárasztó. Borsos Gergely példaképe Valentino Rossi, a falon gondolnánk mindannyian, de már Rossi is levágta haját, mert rá akar hasonlítani. Az első meccsen is nyert, illetve a másodikon is, ahol indulsz, nyersz. Milyen volt most a harmadik futam? Köszönöm kérdésedet. Küzdelmesebb, mint az első. Sikerélmény az megvolt. Most a 12. helyről sikerült rajtolnom. Rajtnál az első kanyarban negyedikként fordultam, utána három kör alatt utolértem az első helyezetet. És vele mentem három kört, néztem, hogy hol lassabb, sikerült megelőznöm a célnyás mínusz 3-ba, féktávon beszúrtam neki, és utána végig vezettem. Hol volt még előzésed? A célnyás végén, illetve a selkanyar után fölfelé. Tehát általában ez a hosszú egyenesek végén fogod meg a srácokat? Igen. Féktávon, akkor ezek szerint ott jó vagy, illetve most köridőben milyen volt a menet? Hát most gyengébb volt, mint a legelső versenyen, most 2-0-1-9, tehát 2-0-2. Egyéni csúcs mennyi? 2-0-1-3.